Történetünk egy német szerzetes bátor tettével kezdődött, mellyel új hajtással riadt a kereszténység fáján. A reformáció híre hozzánk is eljutott, és Debrecenben termékeny talajra talált. Figyeljenek, emberek, hallották utának? Akkor lesz a ti vallásotokból valami, mikor ez a vessző tává nő. Akkor bizony, falészen belül. A reformáció megjelenésétől folyamatosan részt veszünk a város elesettjeinek gondozásában. Hamarosan az iskolai oktatás lett az egyik fő tevékenységünk. Debrecen ma is működő nyomdája is a reformáció ügyét szolgálta. A városban végül a svájci reformátori hatás győzedelmeskedett. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Az erdélyi református fejedelmekkel ápolt kapcsolat a város és a kollégium gyarapodását is szolgálta. Debrecen és egyházunk élete szorosan összeforródott. A történelem viharaiban többször is menedéket kínáltunk az üldözötteknek. Vidéki iskolái által a debreceni kollégium Magyarország szellemi központjává vált. Diákjaink külföldi egyetem járása révén a kollégium az európai szellemiség fontos közvetítője lett. A kollégium ma is működő énekkara a magyar zenei élet maradandó értéke. Templomaink többször leégtek. És azokat rendre újjáépítettük. Oktató-nevelő munkánk során fontosnak tartottuk a leányok képzését. Magyar nemzet! A nagy templom és a kollégium számos jeles történelmi eseményünk helyszíne volt. Hitünk szilárdságát többször is bizonyítottuk. A gyűlést ezennel, a császár nevében bezárom. Én pedig a gyűlést, a császárok császára, az Úristen nevében ezennel megnyitom. A kollégium tagozataiból alakult állami egyetem is hordozza a reformáció szellemi örökségét. Az elmúlt évtizedekben Debrecen több jelentős egyházi eseménynek is otthont adott. Egyházunk kiemelkedő ünnepén a részekre szakadt magyar reformátusság képviselői egyesítő zsinatot tartottak a nagy templomban. Debrecenben napjainkban már 20 templom szolgálja a református híve.
Amen. Keresztellek én téged az Atyának, Fiúnak és Szentléleknek nevében.